Megijedtél, mi? Igen. Hová tűntél? Szörnyen nézel ki. Koda. Mami szerint, aki túl sok halat eszik, jobb, ha lepihen. Koda. Valamit mondanom kell. Emlékszel, mit meséltél tegnap este? Persze. Akkor most én mesélek valamit. Remek. És miről szól? Nos, egy emberről szól, meg egy medvéről. De főleg egy szörnyetegről, aki olyan gonosz dolgot művelt. Akit bántottam az életben, hogy is hihettem, hogy ez csupán egy véletlen. Ami megtörtént, az megtörtént, és bárhogy is próbálnám, soha jóvá ezt nem tehetném én már. Oda. Borzalmas dolgot tettem. Nagyon fáj, de mit tegyek? Ez nem jó történet. Hogy bánatom, nem számolom, hogy ezt elhiggyed. Ma már nem jön vissza. Nem rejtem el, nem titkolom, a szemem könyvben ég. Nem. Hiszen megbántam már 100-szor is, Koda! mit elkövettem rég. Itt nincs kiút, csak bánkódás, csak könny, csak bánat. Nincs többé változás, nem lesz ez más, már sohatán. Így élek nap-nap után. Koda! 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 Koda, hidd el, hogyha... Ha valahogy... Ha lehetne valahogy... Én mindent megtennék, hogy... Én csak...